Az életünket a munkánkkal fogjuk tölteni, nagy része az életünknek ezzel telik. Ezért aztán nagyon fontos, hogy amikor nap mint nap munkába megyünk, hogy nagy élvezettel nézzünk elébe, és hát élvezzük, amit csinálunk. És ha élvezzük, szeretjük a munkánkat, akkor nagyon jók is leszünk benne. Az embernek meg kell tanulni azt, hogy az a rengeteg negatív stressz, ami éri, azt hogyan tudja magától vagy függetleníteni, vagy pedig átalakítani valamilyen pozitív stresszé. Ugye az emberben annyira benne van az, hogy inkább arra koncentrál, hogy miért tölt, és erre tölti az energiáját, ahelyett, hogy már is azt nézni, ezen nem tudok már változtatni, azon arra koncentrálok, amin tudok változtatni, és megnézem, hogy milyen új lehetőségek vannak. Sokszor azt másra figyelünk, másokra figyelünk, hasonlítgatjuk magunkat másokkal, és úgy érezzük, hogy mi jobbak vagyunk, és a másik pedig halad előrébb. És hát ez ilyen összehasonlítás fölösleges, mert ezen nem tudunk változtatni, hogy a másik esetleg előrébb jut, hanem azon tudunk változtatni, hogy mi jobban csináljuk a feladatunkat, és erre koncentráljunk, és ne arra, hogy hasonlítgassuk másokkal a mi előmenetelünket. Egy kezdő esetében az nagyon nyomasztó lehet, hogy körülötte mindenki annyi mindent tud, és ő pedig se a környezetet nem ismeri, a tananyagot vagy egyebek is még nincs annyira rutinja, és hát el tud kedvetlenedni. És hát egy kutató esetében pedig, különösen nők esetében arra gondolva, hogy nekik még mennyi mindent kell csinálni, egyszerűen a céljukat egy kicsit lejjebb adják. Pedig nem kellene ezt, tehát nem kell az, hogy a professzoroknak majd én asszisztálok, arra kell gondolni, tehát a cél megmaradjon, majd én leszek a professzor. Az nem baj, hogy majd elmegyek oda és ott tanulok tőle, de a cél az mindig az legyen, hogy én is lehetek ugyanolyan. Hát ez nagyon fontos, hogy a társakat jó kapcsolatot építsünk ki, és hogy megismerjük azt, hogy ők mit kutatnak, mit dolgoznak, milyen szakemberek lesznek, és követni kell. A legfőbb tudományos újságokban azok, akik a Szegedi Biológiai Központban, meg az egyetemen ismertem, hogy ki, azoknak figyeltem, és elolvastam a cikkét, és annyira büszke voltam rájuk, hogy őket ismerem. Úgyhogy hogy ezt javaslom a többi diáktársaknak is, hogy kövessék, és ismerjék meg. És ugye hát említettem, hogy a legtöbb tanácsot is tőlük kértem. Ez nagyon fontos, hogy az a partner, azaz életünk társa, az ugyanúgy fontosnak tartsa azt, hogy mi a mi álmunk, mint ahogy mi is fontosnak tartjuk, hogy a társunknak az álma megvalósuljon. És hát így nem kell az, hogy kiszolgáljunk valakit, nem kell. Az nem az, hogy valaki engem szolgáljon ki, hanem az a lényeg, hogy megértse és segítse. Tehát mindig azt nézzük, ugye, hogy hogyan tudnám a másikat segíteni, és nem azt, hogy tegnap is én vittem ki a szemetet. Nem.